Már csak egyetlen fogpiszkáló kell a 10 000 darabos fényszobromhoz. Tényleg kurá hülye vagy, Százori? Várjál, akkor tehát ki most kitutánzok. Várjál, ez figyeld. Hey, cápafej, jön a labda! Hoppá, ez mellé ment. Szerintem menekülj. Mostantól Deidara helyett minden házi munkát te végzel. Mi volt ez a is? Jesszus, faszom, de pszichopata fejed van! Na álljon meg a menet! Bármikor agyonverhetsz, ha tudsz, de engem nem csicskáltathatsz úgy, mint ezt a szőke faszt. Igazságosan lerendezzük a dolgot, kihívlak egy kidobós meccsre. Pény legyőzhetetlen. Leszarom! Ha te győzöl, akkor elvégzek minden házi munkát. De ha én győzök, akkor Conan enyém egy éjszakára. Rendben. Mi? Ez aztán izgalmasnak ígérkezik. Örülök, hogy végre ráleltél egy normális stílusra, Százori mester. Nekünk miért is kötelező részvényünk ebben? Azért, mert ha vesztek, akkor mostantól Deidara helyett minden házi munkáját én felelek. Yes. És ha én végzek minden házi munkát, akkor reggeltől estig mindenhez hozzáférek. Beleértve a te cuccaidat is. És nem hinném, hogy örülnél neki, ha tegyük fel sósavat találnál az ágyadban. Végüztél? Elparázottam. Jószerű kidobosodtam profisztintem. Tehát ha még játékban vagyok, nincs semmi gáz. Csöcsöt! Jó van, most már kiad van. Kiestél? Hát ez kurva jó. Gyere! Ez csak vicc, ugye? És hol van a bábos gyerek meg a szőkefasz? Mi mehet a tévében? Itt állsz, és ha jön a labda, elkapod. Megértetted? Nagyszerű. A hidden csapatnál a labda. Na végre. Y'all ready for this? Y'all ready for this? Ne hagyjátok elúszni a delfineket, amíg fél nem söprő. Kifelmegy ki a sát. Ne edd már meg! Még életben van! Gyerünk, dobd el! Dobd már el! Szerezd vissza! Szerezd vissza!
Ez az. Na még a defis csávó lefoglalja a díl, elveszem a labdátot Dagitól. Ne haragudj. Na most már elegem van, ne szed a rohadék! Pain arca vérzik? Nem lehet ekkora mázli. Gyerünk! Állj bosszút az állatkínzon! Ez egész csirkőző. És ide is kiesett. Csába, ezt elvesztettem. Még nem egészen. Tobi még játékban van. Ezt elvesztettem. Már csak Zetu kis kedvencem maradt. Tobi! Hát, Conan, úgy néz ki, velem kell töltened az éjszakát. Tévedésben élsz, Fiden. Mi bajod van, Petrezselyem? Nos, ha jól emlékszem, a fogadás úgy állt, hogy ha te nyered meg a játékot, akkor tulajdoníthatod ki magadévá Conant egy éjszaka erejéig. Csak hogy te még fény előtt kiestél. Fényt pedig Tobi ütötte ki, és ő maradt utoljára a játékban, így ő nyert. Egy szóval övé Conan. Menjünk, Tobi. Fény legyőzhetetlen.